Üdvözlök mindenkit! Ebben a videóban a videójátékokban felelhető beállításokat vesszük végig, mi micsoda mit csinál, mi értelme van, ha van egyáltalán. Exkluzív tartalmakért pedig látogassatok el az Odyssey csatornánkra is, ott felelhető több minden és kevesebb semmi. Elérhetőségeim a leírásban, hogyha számítógép tisztítás és optimalizálás kellene, és akkor most tovább a beállításokra. Display Mode. Azt határozza meg, hogy a játék milyen módon jelenjen meg a monitorodon. Ezen belül Exclusive Full Screen, a játék direkt hozzáférést kap a kijelzőhöz, így nem a Windows Desktop Window Managerén keresztül kerül a képernyőre, plusz input laggal és sallangokkal a kép, hanem közvetlenül a játékból gyorsabban. Egyetlen hátránya, hogy az alt-tabolás lassabb. Ez DirectX 11-es játékoknál érhető el, DirectX 12-nél a Full Screen már máshogy működik, hogy gyakorlatilag nincs is exkluzív Full Screen, hanem az is Full Screen Border lesz. Ha DirectX 11-es játékkal játszol és nincs exkluzív Full Screen opció a játékon belül, akkor egy regisztri kulcs átírásával meg lehet próbálni forszolni az exkluzív full screen-t. Ha játék közben a billentyűzeten hangerőt változtatsz és látszik a Windows hangerő csúszkája, akkor nem exkluzív full screen módban fut a játék, ha nem látszik, akkor viszont csak a játéké a monitor, semmi másé. Full Screen Border lesz. A játék mögött fut a Desktop Window Manager, ezért nagyobb a latency és valamivel kevesebb az FPS. Viszont DirectX 12-nél létezik egy olyan dolog, amit Independent Flipnek neveznek, és ez pontosan azt hivatott elérni, hogy ameddig csak a játék van a képernyőn, addig nem a Desktop Window Manageren keresztül érkezik a kép, hanem közvetlen a játékból, viszont megmarad a gyors altabolás. Ez Windowson belül az Optimizations for Windowed Games opció bekapcsolásával érhető el, és egy Present Mon nevű szoftverrel lehet ellenőrizni, hogy milyen módban fut a játék. Ha Composed Flip van, akkor a Desktop Window Manageren keresztül érkezik a kép, ha Independent Flip, akkor viszont direkt bejön a játékból. Windowed, vagyis ablakos mód, ez a lehető legrosszabb, itt van a legnagyobb input latency, túl sok értelmét nem látom. Render Resolution. Ez határozza meg a felbontást, amin a játék renderel, de ebből még nem következik, hogy te ekkora felbontást fogsz látni. Alapvetően az FPS-edre van hatással, minél nagyobb a felbontás, annál kevesebb az FPS, de annál élesebb lesz a kép. A mostani modern felskálázó algoritmusok miatt van értelme, ugyanis megteheted azt, hogy kisebb felbontáson renderelsz több FPS-sel, de utána felskálázod, így a monitor natív felbontása lesz a végeredmény, de több FPS-sel és egy kicsivel rosszabb képminőséggel. Némelyik játékban ez a két dolog elkülönül, és külön tudsz render resolution-t és skálázó algoritmust választani, de van, ahol csak simán a felskálázó opció tartalmazza előre meghatározva, hogy melyik preset mekkora render resolution-nel fog dolgozni. Gondolok itt például az AMD FSR, Quality, meg Balance, meg Performance, meg ilyenekre. Draw Distance, vagyis látótávolság. Óriási hatással van az FPS-edre, mivel minél nagyobb sugárban rendeled ki az objektumokat, annál több objektum lesz, és az objektumok száma nem lineárisan nő a látótávval, hanem valahol a négyzetes és a köbös között, ezért elég durván fölbe tudja döngölni az FPS-edet, hogyha nem a hardverednek megfelelő értéket állítasz be. Ehhez hasonlóan adott elemek látótávolságát is lehet egyesével állítani némelyik játékban, mint például a fű, az árnyékok, a köd és egyebek. Aspect Ratio, vagyis képarány. Ez a kép két oldal hosszának aránya relatív prímekben kifejezve. 4:3, 16:9, 16:10, 21:9. Ha ez úgy van beállítva, mint a monitorod képaránya, akkor a szabályos kör tényleg szabályos lesz a képernyőn. Ha viszont a natívtól eltérő képarány van beállítva, azt is bele lehet erőszakolni a monitor natív arányába torzítással, így a kép vagy függőlegesen vagy vízszintesen meg lesz nyújtva vagy össze lesz nyomva. Manapság nem sok értelme van ezzel szarakodni, válaszd a natívat és kész. Field of View, azaz látómező. Ez a nézőpontodból kiindulva fogban adja meg, hogy horizontálisan és vertikálisan hány fokos a látómeződ. Ha a képarány adott, akkor a horizontális és a vertikális FOV aránya is adott, ezért legtöbbször a FOV-nál csak egy darab csúszkát látsz, ami a horizontális FOV-ot állítja, és a képarányból már adódik a vertikális FOV. Kivételek is vannak, például a Subnautica, a bánat tudja miért, de itt külön lehet állítani a Field of View-t horizontálisan is és vertikálisan is. E-sport játékoknál nagyon fontos beállítás, mert adott hosszúságú egérmozgás a játékban adott mértékű szögelforduláshoz vezet. Viszont az, hogy ez a szögelfordulás hány milliméter elmozdulást eredményez egy játékbeli objektumnál, az FOV-tól függ. Ha adott DPI-jal, adott sebességgel mozog az egér, akkor nagyobb FOV-nál lassabb forgást, illetve kisebb FOV-nál gyorsabb mozgást fog
fogsz látni. Ha egy játékban, vagy akár a valóságban belenézel egy fegyver távcsövébe, akkor az FOV-d lesz módosítva, fordulsz 5 fokot a valóságban csak úgy, és fordulsz 5 fokot úgy, hogy egy távcsőbe nézel. A távcsőben sokkal gyorsabban mozog a kép, a játékoknál éppen ezért a beszkópolt érzékenységen van egy szorzó, amit néhány játékban szkóponként lehet állítani. Ahhoz, hogy a muscle memory és a fejesek konzisztensek maradjanak, stimmelnie kell a DPI-nak, a játékbeli érzékenységnek és az FOV-nak. V-Sync. Az FPS optimalizációs videóban részletesen kifejtem, mi ez és mit csinál, röviden annyi a lényeg, hogy az FPS-edet szinkronizálja a monitorod FPS-ével, cserébe brutál nagy input lagot okoz, nincs értelme használni, több kárt okoz, mint hasznot, első dolgot legyen kikapcsolni. AMD Anti-Lag és Nvidia Reflex a render queue-val mókolva éri el, hogy az input lagot kisebb legyen, nem látom okát, hogy ne legyen bekapcsolva, erről többet az egyik előző videóban. Adaptive Resolution FPS Target, Dynamic Resolution Scale. Vagy a bánat tudja, biztos van még neki 50 féle neve. Ez a funkció dinamikusan változtatja az előbb említett render resolution-t annak érdekében, hogy az FPS-edet egy adott érték fölött tartsa. Gusztustalanul néz ki a játék tőle, és valamennyi input lagot is eredményez, mert valós időben kell felbontást váltani az éppen aktuális FPS függvényében. Jellemzően viszonylag alacsony számok körében mozog a tartománya, így olyan túl sok értelmét ennek nem látom. Anti-aliasing, azaz élsimítás. A képeken lévő recés éleket teszi finomabbá, ki gondolta volna, ahol egy tárgy pereme mögött egy erősen eltérő színű háttér van, ott jól látható, melyik pixel tartozik a tárgyhoz és melyik a háttérhez. Ettől lesznek az élek ilyen lépcső jellegűek. Az élsimítás pedig a perem pixelek színének megváltoztatásával eléri, hogy ez a kontraszt ne legyen annyira durva, így a szemed simábbnak látja az adott élt. Két fő kategóriába lehet őket sorolni, az egyik a post-processing, amikor a képkocka készen van, és utómunkával érik el az élsimítást, a másik pedig még a kép legenerálása előtt gyűjt információkat és azok alapján dolgozik. Ilyen például az, hogy nagyobb felbontású képet használunk, mert ott több adat áll a rendelkezésre, így sokkal szebb lesz a végeredmény, de cserébe sokkal számításigényesebb is. Az első típusba tartozik SSAA, Super Sampling Anti-Aliasing, Brute Force megoldás, nagyobb felbontáson renderel, és utána leskáláz a monitorod felbontására. Az egyik legszebb, de a legtöbb teljesítménytől fog megfosztani. MSA, Multisampling Anti-Aliasing. Csak ott növeli a részletességet, ahol szükséges az élsimításhoz, így kevesebb teljesítményt eszik meg, mint az SSA. FXA, Fast Approximate Anti-Aliasing. Ez post-processing alapú, tehát a kész natív felbontású képből dolgozik, és elég ocsmány tud lenni, konkrétan homályos lesz tőle a kép, cserébe egy kenyérpirítón is elfut. Ez egy hulladék, ez úgy, ahogy van egy okádék. Ilyen még a morfológiai szűrés, ami szintén egy post-processing képfeldolgozási algoritmus. Beütött az ipari képfeldolgozás PTSD az egyetemről. De rossz. Tehát MLA, Morphological Anti-Aliasing. Szóval ez is, mint az FXA, elhomályosítja a képet, és egy gané lesz belőle. Hurrá! SMA, Subpixel Morphological Anti-Aliasing. Ez is post-processing és kicsi számításigényű, de az MSA-hoz hasonlóan már csak ott használja a simítást, ahol kell, így sokkal jobban néz ki, és nem homályosítja az egész képet. TAA vagy TA, Temporal Anti-Aliasing, temporális mi a faszért írtam le magyarul. Ez is preprocess módon működik, több teljesítményt eszik, viszont kb. Mindent homályosít. Feliratkozás. Ez a beállítás megmutatja, hogy fel vagy-e iratkozva a csatornára, és időben értesülsz a legújabb videókról. Mindenképpen javaslom a bekapcsolását, mert kevés erőforrást eszik, és határozottan növeli az általános életminőséget. Texture Streaming Budget, vagyis textúra minőség. Nyilván minél nagyobb felbontásúak a textúrák, annál jobban néz ki a játék, de annál több videómemóriát is fog enni. Ha lentebb veszed, akkor jellemzően kisebb lesz az a távolság, ahol a játék átvált alacsony felbontású textúrákra, így véremot tudsz spórolni, hasonlóan az LOD-hez, azaz Level of Detail megoldáshoz, ami ugyanezt csinálja, csak a 3D modell részletességével. Texture Filtering, azaz textúra szűrés. Megint csak egy képfeldolgozási algoritmus, ami egy kicsit hasonlít az élsimításra. Ugyanis, ha egy textúrát nézel a monitorodon, akkor annak a virtuális pixelei nem mindig fedik a képernyőd valódi pixeleit, sőt szinte sosem fedik, így a textúra pixelei alapján ki kéne számolni, hogy a monitorod pixele az milyen színű legyen. És a textúra szűrés az pontosan ezt csinálja, nem egy annyira számításigényes dolog, de hasonlóan az élsimításhoz sokszor homályosít. Nézzük a típusait. Nearest Neighbor, azaz legközelebbi szomszéd. Élesd a pixeles képet
ad, mert kiválasztja, hogy a megjelenítendő pixel melyik textúra pixelhez van a legközelebb, és gyakorlatilag csak simán annak a színét fogja alkalmazni, így igazából a textúrát kapjuk vissza, csak egy kicsit eltolva. Bilineár. Ez a megjelenítendő pixel körül lévő 4 pixel átlagát fogja képezni, így homályosítani fog a képen. Trilineár. Amikor a textúrától távolodsz vagy közeledsz, annak egy ponton a felbontása meg fog ugye változni, mert minek legyen ugyanakkora, ha távol van és úgyse látszik. Ezeket a váltásokat tudja elsémítani, kombinálva a bilineár hatásával, szóval ugyanúgy homályosítani fog egy kicsit. Anizotróp szűrés. Na ez a legbaszóbb. Ha valami anizotróp, akkor az azt jelenti, hogy irányfüggetlen, gondolom ezért kapta ezt a nevet, mert a kis szögekből látszódó textúrákat is jól, részletesen láthatóvá teszi, hogy irányfüggetlenül faszán nézzen ki. Minél nagyobb számot választasz, annál többször fut le pixelenként, és annál szebb az eredmény. Image sharpening. Kontrasztot emel ott, ahol élek vannak, így hangsúlyosabbá téve azokat. Azt az illúziót kelti, hogy a kép élesebb. Ha túlzásba viszed, nem csak az éleknél lesz észrevehető, hanem a kép más részein is, így erősíti a zajt. Ambient occlusion. Na jó, ezt nem fogjuk lefordítani. Ha objektumok közel vannak egymáshoz, akkor ott árnyékosabbá teszi a megjelenítést, minél bentebb van egy üreg, vagy egy ilyen találkozás, annál kevesebb fény jut oda be. Így viszonylag kevés erőforrásból realisztikusabb képet látunk. Van belőle előre beégetett változat, ami a textúrának a része, és kb. Nem eszik semmi erőforrást, és van az SSAO, azaz Screen Space Ambient Occlusion, ami valós időben számol, és így mozgó objektumokra is működik. Shadow Detail, árnyék részletesség. Túl sokat nem kell rajta szerintem magyarázni, minél részletesebb az árnyék, annál szebb. Volumetric Lighting, nem villám, fény. A közegen áthaladó fény sugarait teszi láthatóvá, szoktak rá hivatkozni God Rays vagy Light Shaft néven is. Elég látványos a különbség, hogyha be van kapcsolva, egy Minecraftos shaderes naplemente az egyik legjobb példa rá. Dynamic Spot Shadows. Az előre kiszámolt olcsó árnyékok helyett valós időben számolódik ki, így mozgó objektumoknak is lehet árnyéka, nyilván több számítási kapacitásért cserébe. Model Detail. A 3D modell részletessége így túl sok magyarázatot nem igényel szerintem, nagyobb részletesség, több poligon, szebb kép, kevesebb FPS. Multithread rendering. A CPU feladatai több szárra osztva párhuzamosítja a számításokat, így azokat gyorsabban lehet elvégezni, mintha csak egy szál foglalkozna vele, viszont mivel az adatnak így több feldolgozó egység között kell utaznia, ez teremt némi input lagot. Ki kell próbálni ki és bekapcsolva az adott játéknál, hogy kiderüljön, kell-e neked. Nem véletlenül van lehetőség arra, hogy ki és bekapcsold. Na és most jönnek azok a beállítások, amik az ilyen cinematikus, illetve valódi kamera hatásait hivatottak szimulálni. Ilyen például a Bloom. Ha van egy fényforrás, aminek nagyon éles, jól elkülöníthető pereme van, a valóságban a lencsék tökéletlensége miatt a fény át tud mosódni arra a területre, ami már nem a fényforrás része. Ezt hivatott szimulálni a Bloom, így a világító részek köré is jut valamennyi fény, realisztikusabbá téve az egészet. Sok esetben szebbek a fényforrások egy bizonyos szintű Bloom alkalmazásával. Distortion. Ez is a lencsék által okozott torzítás, szintén a valóság hűséget lehet vele növelni. Motion Blur. Kicsit cinematikusabbá teszi a képet azzal, hogy gyors mozgásnál a képkockák közötti eltérést összemossa, így mozgás közben nem látszanak olyan jól az elkülönülő objektumok, de mégis van egy ilyen smooth hatása a Frame Generationhez hasonlóan. Ettől függetlenül a V-Sync után a második dolog, amit egyből kapcsolok ki a picsába, ha benne van a játékban. Vignetta. Elsötétíti a kép széleit, főleg a sarkait, ezzel a középrészre helyezve a hangsúlyt, szintén cinematik és hangulatelem. Chromatic Aberration. Kromatikus aberráció. Megint egy valódi lencsék hibáiból eredő jelenséget szimulál, ugyanis a lencsék törés mutatója, tehát hogy milyen szögben hajlik el a sugár bennük be- és kilépéskor, az függ a fény frekvenciájától, és mivel tudjuk, hogy a fehér fény az elméletben a teljes látható spektrumot tartalmazza, így adódik belőle, hogy a színek el fognak különülni, mert más mértékben törnek. Ezért, ahol egy kontrasztos él van, ott ilyen szivárványszerű parazita jelenség jelenik meg, és ez a beállítás ezt hozza be a játék képi világába. Depth of Field, azaz mélységélesség. A valódi lencserendszereknek meghatározott mélységélessége van, ami a legközelebbi és legtávolabbi éles tárgy távolsága. A valóságban érzékelt változó fókusztávolság hatását szimulálja, ha közelre nézel a háttér homályos, ha távolra fókuszálsz, akkor a közel lévő dolgok homályosak. Lens flare. A lencsék belső tükröződése miatt, főleg amikor a napra vagy valamilyen pontszerű fényforrásba nézel, létrehoz egy jellegzetes mintázatot, ez a beállítás ezt utánozza.
lensztört. A koszos kamera lencse torzításait hozza be a képi világba, de hogy minek? Filmgrain összezajolja a képet, én őszintén nem értem ennek mi a bánat értelme van. Screen Space Reflections, vagyis képernyőtér visszaverődések. A tükröződő felületeket teszi realisztikusabbá, a Ray Tracinghez szükséges számítási igénynél jóval kevesebből. Persze emiatt vannak kompromisszumai, de sokat hozzátesz a vizuális élményhez. Ray Tracing, vagyis sugárkövetés. Ezzel néznek ki igazán valóságosan a tükröződések és a fényösszemosódások, ráadásul valós időben számol, így a mozgó objektumokra is hatással van, csak hát egyszerűen nem éri meg. Annyi erőforrásba kerül, hogy nem. Dithering. Amikor egy színátmenetet kell megvalósítani, akkor alapesetben az elképzelés, hogy ahogy haladunk az egyik irányba, minden sor pixel egy kicsit másabb színű. Mivel azonban egy pixel csak korlátozott számú eltérő színt tud megjeleníteni, főleg hogyha a bitmélység kicsi, akkor látszódni fog a határvonal, amikor a következő pixel színe már más, mint az előzőé. A dithering ezt hivatott megoldani azzal, hogy az eltérő színű pixeleket az előző színűek közé helyezi térben, és a sűrűségüket változtatja, így egy folyamatosabb átmenetet képez, hogyha messziről nézzük a képet. FPS korlát. Nem engedi, hogy a játék adott FPS-nél többel fusson, az FPS optimalizációs videómban részletesen kifejtem, hogy ez hogyan vezet stabilabb FPS-hez és milyen előnyei vannak. A lényeg, hogy érdemes használni. Gamma, brightness és kontraszt. Egy kép pixeleinek fényerejét meghatározhatjuk, hogyha a képet átvisszük szürke árnyalatosba, és megnézzük az adott pixel mennyire áll közel a feketéhez vagy a fehérhez. A kontraszt a világos pixeleket még világosabbá, a sötéteket még sötétebbé teszi, ezzel dinamikusabbnak és egy kicsit élesebbnek is hat a kép. A fényerő az összes pixel fényerejét növeli, mindegy, hogy milyen világos volt, ezzel ki fog fakulni a kép, hogyha toljuk fölfelé. A gamma pedig a közepes fényerejű pixelek fényerejét módosítja. Sok játék az első belépéskor elé tesz 3 kis képet, és arra kér, állítsd be a gammát úgy, hogy az utolsó képen éppen hogy csak, a középsőn kicsit, a harmadikon pedig rendesen látszódjon egy adott alakzat sötét háttér előtt. Erre azért van szükség, mert minden monitor más egy kicsit, és ahhoz, hogy a vizuális élmény olyan legyen, mint ahogy azt a fejlesztő megálmodta a saját monitorán, ahhoz el kell végezni a gamma korrekciót. És ha eddig eljutottál a videóban, akkor írd meg kommentben a Volumetric Lighting szót. Így remélem már érthető volt, mi a sok semmitmondó beállítás a kedvenc játékaid menüjében. Ha igen, akkor a YouTube menüjében lévő utolsó beállítást is érdemes eszközölni, 2 gomb, mindenki boldog lesz tőle. Durrancs nekik oda, és akkor köszönöm a figyelmet, legközelebb találkozunk, elérhetőségeim odalent, és viszontlátásra! Ez a beállítás megmutatja, hogy fel vagy-e iratkozva a csatornára, és időben értesülsz a digitális messiás tanairól. Azt a kurva!